Sziasztok srácok! A mai videóban egy F1-es Mega Multipacket, egy F1-es Turbo Atax ilyen dobozt fogunk kivinyitni, egy value boxot, illetve egy csomagot, amit amúgy szerintem ajándékba kaptam. Úgyhogy fel is húzom a kesztyűt és kezdjünk is neki. Na hát akkor kezdjünk is bele. Igazából sehol nem találtam fekete kesztyűt, úgyhogy most kékbe leszünk. A kesztyű igazából azért vettem fel, mert hallottam, hogy igazából lehetnek benne jó kártyák, amik ugye sokat érnek, úgyhogy, és annak az állapota érdekében vettem föl, úgyhogy igen. Úgyhogy kezdjünk is neki. Először szerintem tegyük is félre egy kicsit. Kezdjünk ezzel a packkel. Fogalmam sincs, hogy mi lehet benne, mert ezt nem tudom, szerintem ajándékként adták. Úgyhogy... Na nézzük. Egy Formula 1 ausztriai pálya. Egy Red Bull, hát igazából csapat. Ez tök jól néz ki. Ez a 3-as. Egy Heikkinen Icons kártya. Ez is tök jól néz ki, illetve itt csillogós, itt meg Mott. Egy... hát ez ugye a Mercedesnek a csapatfőnöke. Itt van egy Toto Wolff. Ez tök jól néz ki. Illetve egy Williams Racingnek ez is csapatfőnök. Ide teszem igazából a kártyákat, hogy lássátok ti is. Szerintem ezt hagyom utoljára. Kezdjünk is neki ennek a Mega Multipacknek, amit lehet, hogy ollóval fogok megoldani. Vagy megpróbáljuk. Itt hátul. Aha, itt. Így. Igazából egy ilyen lap. Itt vannak a csomagok. Ugye ebben a multipackben itt látszódik, hogy 39 kártya van, plusz 2 limited kártya, úgyhogy igen. Na. Igen, amúgy itt vannak a csomagok, hogy miket lehet kapni, ugye ez most jelent meg, nem olyan rég ez a Turbo Atax. Ugye itt vannak ugye sima kártya csomagokat, starter packet, amiben van album is, ugye ez a Mega Multipack, amiben csomagok vannak, itt egy Eco Pack, ugye ez, és van egy ilyen Mega Teens, ezek a dobozok, meg van egy ilyen Diamond Edition Teen, amiben úgy van, azt hiszem, hogy minden 40-ben van egy ilyen nagyon limited aláírással rendelkező kártya, de hogyha nem jól mondom, akkor írjátok meg kommentbe, hogy van. Úgyhogy akkor kezdjünk is szerintem ezekkel a packekkel, utána jön ez. Akkor első. Van egy pár kártya. Szóval azt oda. Egy Max Verstappen. Ez nagyon jól néz ki. Egy Pierre Gasly Alpineból. Aztán itt van egy Arvid Lindblad Podium Perfector. Ugye a Red Bullból. Aztán itt van egy Lucas Oil. Ez F2-es lap, és amúgy az előző is F2-es volt. Lucas Oil Dams Team Card. Ugye Crawford és Maini.
Aztán itt van egy Alex Albon, ez is ugyanolyan, mint a Max Verstappen. Ez amúgy Leeds Home Rookie Teammate Azerbaijan. Aztán itt van egy Haas Team Dynasty, ez is ilyen teamkártya. Aztán itt van, ez ilyen csapat, logó, csapat. Ez nagyon jól néz ki, mert egy csillog is. Red Bull Racing. Ez nagyon jól néz ki. Aztán egy Max Verstappen Icon kártya, ami Supernova Max Verstappen lap, ami amúgy össze volt ragadva a sima Max Verstappen-nes lappal. Aztán egy Pierre Gasly Podium Power lap. Alpine. Ez nagyon jól néz ki. Ez jól néz ki, meg a Max Verstappen is. Ezt így félre rakjuk. Aztán a következő csomag. Már van egy Red Bull. Ez egy F3-as lap. Laurens van Hopen. Art Grand Prix. Bocsánat. Aztán egy Hungaroringes pálya, magyar pálya. Ez egy Fernando Alonso Meme Mayhem kártya. I am Fernando Alonso and I'm here to stay. Ez ilyen meme, aha. Ez is nagyon jól néz ki. Aztán még egy F2-es lap. Richard Fershore. Ez ilyen sima lap. Ez is egy F2-es. Sebastian Montoya. Clear Air is King. Oscar Piastri. Ez jól néz ki. Aztán egy Kimi Antonelli. Ugye ő most a legfiatalabb az F1-ben. Aztán egy Lewis Hamilton Tops Awards lap. Ez jól néz ki. 2024 Year Most Stylish Driver. A 2024-es évnek a stylishabb vezetője. Ez nagyon jól néz ki. Aztán itt van egy Alpine, ugyanaz, mint az előző volt Red Bull Racing-es csapatlogó. Aztán még egy Max Verstappen, már nagyon sok Max Verstappen volt, egy 3-4 biztos. Max Verstappen Podium Power. Ez is így csillog. Nagyon jól néz ki. Na, jöjjön is a következő. Egy belgiumi pálya. És amúgy most nézem, hogy itt vannak ilyen adatok. 2024-nek a leggyorsabb köre. Pole position-e. Charles Leclerc. És, csak ki kellett mondanom, egy Charles Leclerc meme mélyhemes kártya. Ugye a Just an Incident. Ez jó, ez nagyon jó. Aztán ez micsoda? Aha, és stratégiai kártya. Ilyet még nem is láttam, meg nem is kaptunk. Aztán itt van még egy icon, James. Nagyon jól néznek ki. Aztán itt van egy George Russell. Aztán egy Lando Norris. Sprint Superstar. McLarenből.
Aztán egy F3-as Stars Tomorrow-os lap, Tim Traminc, és ez is itt ilyen mat, meg ilyen, és akkor itt meg ilyen csillogós, nem tudom mennyire adja át kamerám. Aztán egy Charles Leclerc Tops Awards, ez is a 2024-es Smoothest Driver of the Year, az az ő ilyen a évben a legsmoothabb, hát hogy mondjam, smoothabb, igen, vezetője. Ez egy Fernando Alonso Supernova, ez nagyon jól néz ki, ez nagyon tetszik nekem. Aztán egy Oscar Piastri 100 klubos kártya, ami ez borzasztó jól néz ki. Ez nagyon jó. Aztán ennyik voltak a sima csomagok. Ugye még ebbe lesz. De nézzük meg ezt. Erre kíváncsi vagyok. Ez is egy stratégiai kártya, safety car. Ez jól néz ki. Jaj, ez itt volt mögötte egy Red Bullos, ez is ilyen team, nem, Dynamic Duo. Ugye a Hadjar, meg a Lawson. Boost 2. Szóval itt van egy F2-es kártya. Pódium perfektoros lap. Egy ilyet már azt hiszem kaptunk, de más ember volt rajta. Nem tudom, mindjárt megnézzük. Giuseppe Maria Marti. Ilyet biztosan kaptunk. Aztán megint egy Icon, Nigel Mansell. Aztán egy Haasnak az autója. MoneyGram Haas F1 Team, ezt ebben Ocon, ugye Beerman. Utána egy Lando Norris Victory Lap Singapore Grand Prix. Ez jól néz ki, mert olyan, mint egy kép lenne. És ez is így csillog, itt nem. Aztán még egy Alpine-os logó. Egy ilyenünk már volt. Úgyhogy ezt szerintem valakinek odaadom. Stars Tomorrow Luke Browning, bocsánat. Ez is F2-es lap. Szóval Fernando Alonso még egyszer Opal lap, Limited Edition. Ja, és itt jönnek akkor a Limited Edition-ös kártyák. Ugye egy Max Verstappen Orange, narancssárga Limited Edition-ös kártya. Ez brutál jól néz ki a narancssárga miatt. Aztán amúgy még egy, ezt azt hiszem kinyitottuk már egyszer. Podium Power-ös Pierre Gasly. Ez is akkor megy haverna. Aztán következik Turbo Attacks-nak a Value Box-a. Ez ollós, szerintem ollós megoldás lesz. Ebbe is van 3 darab csomag. Ezt eltesszük, ez lesz az utolsó, kezdjük is. Ugye itt is írja, hogy F1 van benne, F2 és F3 is. Na akkor
Megint egy Max Verstappen-es Sprint Superstar. Ez a Max Verstappen, ez most nagyon sokat van, illetve Alonso is, úgy ahogy McLaren meg amúgy Mercedes nincs annyira sokat. Nem tudom, az volt. Kick sincs. Én egy kicket se láttam. Nem tudom. Ott meg már csillog. Na, ugye akkor Max Verstappen. Az Alpine-ból ez Jack Doohan, ez egy hírólap. Aztán F2-ből Ritomo Miata. Aztán F2-es Team Card. Browning és Beganovic. Na, és csak mondani kellett, hogy nem volt annyira McLaren. Lando Norris, we did it. Ezt nem ismerem, de biztos. Anyás. George Russell-es Rainmaster. Ez nagyon jól néz ki, hú. Rainmaster. 2024 World Champion-ös, ugye totál 4-et szerzett. Nagyon jó, nagyon szép lapok vannak ebbe. Max Verstappen. Aztán, és csak mondani kellett, hogy nem volt kickes lap. Itt egy Kicksauber-ös F1 tímes lap, és amúgy össze van ragadva, de ott volt két gyönyörű szép lap, össze van ragadva, így. Na nézzük. Egy Isaac Hadjar által aláírt, hogy ezt nem ő írta alá, csak rá van nyomtatva, de Signature Style Isaac Hadjar. És amúgy nekem a Hadjar az nagyon szimpatikus, úgyhogy ez nagyon örülök ennek. Aztán egy Max Verstappen, egy 100 klubos kártya. Nagyon sokat van ma Max Verstappen. Következő. Kikkesek amúgy tényleg nagyon keveset voltak. Itt is össze van ragadva. Még egy magyar pálya. Ez ma a harmadik olyan kártya, ami kétszer van meg. Aztán egy Constructor Kings Scuderia Ferrari HP. Ez nagyon clean. Ugye itt matt, ugyanúgy. És ezek a kis ikonok, illetve maga a rajz, meg a felirat. Az jaj, csúszik. Hát ilyen visszaverős, azaz nem matt, fényes. Aztán itt van egy F2-es lap, Sebastian Montoya, szerintem ez már volt, úgyhogy ez a negyedik. Aztán itt van egy Icon, Off the Grid, Andretti, Mario Andretti lap. Aztán itt van egy Albon, Williamsből, és ott már csillog a kettő, és még egy Rainmaster Ocon a házból. Ez se néz ki rosszul, de viszont szerintem az a Mercedes-es kékbe az jobb volt, de ez is nagyon szép. Aztán egy Stars of Tomorrow, Luke Browning. Szerintem már ez is volt, de attól még ez a lap amúgy szép. Aztán egy F1 75-ös nem tudom, ugye ez itt a induló rajzok, hogy ugye innen indulnak a versenyzők. Ez nagyon jól néz ki. Ennek nem tudom, esküszöm, hogy mi a neve, de ez nagyon is olyan foltok vannak, nagyon jól néz ki.
Aztán egy Supernova kártya a Hasbról. Ugye Ocon, de nagyon jól néz ki ez itt. A kis kék, kis sárga, lila, rózsaszín, nagyon jól néz ki. Aztán egy Sainz Podium Power. Hogy örül a kicsi. Aztán következzen az utolsó pakli. Egy stratégiai kártya, már beszélni se tudok. Egy gyors pit stop, ugye egy gyors pit megállás, ugye hogy bemennek a pitbe, ugye 2 másodpercig, ugye cserélik a gumikat. Ez jó. Aztán egy F3-os Trident, nem az a csapat, itt nincs ráírva, hogy ez milyen fajta kártya, de gondolom, ami team kártya. Wurz Kamara Stromstead, bocsánat. És végre egy kikkes lap. Végre egy Bortoleto. Na, bocsánat, elnézést. Hát ez igazából egy sima lap. Aztán Lewis Hamilton híró. Ez is igazából azon kívül egy híró sima. Ugyanúgy néz ki. Ennek amúgy örülök, mert szeretem Hamilton, csak kicsit elcseszték a hungaroringes történetet, úgyhogy na mindegy. F2-es Cyan Shields, ez is hírólap. És aztán még egy F2-es Dino Beganovic High-Tech csapatból kártya. Aztán egy Pole Position George Russell. Ez is amúgy esküszöm nagyon jól néz ki, hogy ott pirosan a induló vonalak. És itt az autó. Meg a Russell. Nagyon jól néz ki. Aztán egy F3-os Stars of Tomorrow's UAO Ugochukwu. Igen. Aztán egy Icon Emerson Fittipaldi. Nem tudom, mi van így kifehéredő a képen, de attól még jól néz ki. Aztán még egy kick, végre! Ennek már örülök, mert kick az egyáltalán nem volt ezen kívül, ugye ezen a lapon kívül még egy Bortoleto. Aquamarine Limited Edition-ös kártya. És még egy kick! Supernova Hülkenberg. Nagyon jól néz ki. De jó van, hát ez voltak a mai nyitások igazából. De ki is húzom. Hát jó, így látszik, hogy mennyi kártya van igazából a mai nyitásban. Igazából amiknek úgy nagyon tudok örülni, az egyszer a Hadjar. Én neki nagyon örülök. Aztán hát ugye a hungaroringes pályalap. Aztán ugye ez a 2024-es World Champion Verstappen. Ez a Remaster, ez még nagyon tetszik. George Russell. Amúgy ez is. Ez a 2 lap is, ugye a Lando Norrisos Victory lap, illetve a Alonso-s Limited Edition-ös lap. Aztán mi van még itt? Hát igazából ez az Alonso kártya is nekem nagyon tetszik. Itt még ez a Charles Leclerc. Ez is szerintem brutál jól néz ki. Aztán ugye itt még Verstappen lapok.
ugye ez a 100 klubos. Aztán ja, hát nekem ez nagyon bejön. Charles Leclerc, just an incident. Aztán még ez a Lewis Hamilton. A Kiminek örülnék, hogyha nem csak egy sima lap lett volna, de így örülök ennek is. Ez a Verstappen is nagyon brutál jól néz ki, Supernova. Ilyen az Icon is. Mik voltak még itt? Pierre Gasly. Podium Power-ös, nem bírom felszedni, lap, Verstappen, nem bírom felszedni. Itt van. Hát aztán igazából szerintem ez nagyon tetszik. Piastri, Hülkenberg, Bortoleto, ugye Lewis Hamilton, ez is ugye csak ilyen sima híró. Ez nagyon bejön. Aztán igazából körülbelül szerintem úgy mindent elmondtam. Ez a Ferrari-s. Igen, szerintem úgy. Ez sem néz ki rosszul azért szerintem. De úgy mindent elmondtam. Meme. Igen, szerintem így körülbelül ennyi. Ezt még összepakolom. Itt vannak a lapok, amik szerintem, vagy hát az én ízlésem, illetve az én szimpátiám által jobbaknak tartok, illetve bármilyen Supernova, akármilyen neve van, hogy ilyen nem ugye sima lap. Ugye itt van egy ilyen Top Awards Lewis Hamilton, Podium Power Verstappen, egy ilyen Public Service Enhancement Piastri, the Pole Position Gasly, egy Sprint Superstar Norris. Ugye hát én nekem ez szimpátiám miatt ugye a Merci csapatfőnök, sima labba. Pole Position, ugye Russell, egy ilyen Team Dynasty, Red Bull, ez is ugyanez a Dynamic Duo, Kimi Antonelli szimpátia miatt, Team Dynasty Haas, Lando Norris, ez is ez a PSA, ugye ez a logó, Haasnak a kocsia, ez a Rainmaster Haas, Verstappennek ez a, aztán ez a Supernova Ocon, Kiknek a logója, Verstappennek a Sprint Superstarja, Podium Power, Sainz, Rainmaster, Russell, ugye a Norrisos ilyen képes cucc, Victory Lap, Charles Leclercnek a Top Awards-a, szimpátia miatt Lewis Hamilton, ez a Ferrari-nak a Constructor Kings lapja, aztán egy Russellnek ez is a tűzijátékos, aztán Memi és Fernando Alonso. Aztán itt vannak, amik úgy, az szerintem úgy jók. Supernova Fernando Alonso, ez a Fittipaldi, ma ugye ilyen csillog, és szerintem ez biztos valamit érhet. Off the Grid, Icons, Champions, World Champion, bocsánat, Max Verstappen, Fernando Alonso, Opal Limited Edition, Just a Incident, ez igazából, mert ezt szeretem, ezt a mémet, úgyhogy amiatt 100 klubos Verstappen, Supernova Verstappen, Verstappennek a Iconja, Supernova Hülkenberg, Kik Saubernek a Limited Edition-ös Bortoleto, Piastri 100 klubos, ez a F1 75-ös, aztán a
Amit ugye elfelejtettem mondani a kedvenceim közé, a Limited Edition-ös Orange Max Verstappen, aztán hát ugye ez az aláírt Isaac Hadjar. Na jó van, köszönöm szépen mindenkinek, aki esetleg végignézte, vagy már rákattintott erre a videóra. Én igazából így lesznek itt gameplayek, lesznek itt ilyen nyitogatások, hogyha lesz rá igény. Szóval igazából tartalmak. Nem akarok se híres lenni, se semmi, de szeretnék tartalmakat gyártani. Úgyhogy, ha tetszik a tartalom, amit gyártok, akkor azt írjátok le kommentbe, és egy lájkot szeretnék visszajelzésképpen. Úgyhogy, igen, illetve még ezek voltak, amikből ugye 2 jött. A Hungarian, ugye pálya, Alpine-os logó, és a Podium Párványos Gasly. Úgyhogy, hogyha sokan nézitek a videóimat, vagy úgy elegem, hogy úgy mondjam, akkor ez ki lesznek ezek sorsolva igazából. Úgyhogy köszönöm szépen mindenkinek, aki megnézte. Következő részben, vagy következő videóban találkozunk. Úgyhogy sziasztok!